köszöntelek benneteket, és engedjétek meg, hogy először is köszöntsem Csíkszerdáról érkező vendégeinket, Puskároly szakközépiskola diákjait, hiszen én már hagyomány, hogy a határtalanok program keretében a Nemzeti Összetartozás napján együtt emlékezünk az 1920-24-én megkötött trianoni békedéklátumra, és ezzel kapcsolatosan egy kis műsort tartunk. A mai napon is így lesz, hiszen láthattok majd a diákjaink közül, akik verset fog előadni, láthattok majd az erdélyi diákon közül szintén verset éneket, és azt is el kell mondani, hogy ezt követően majd egy rövid beszéddel jó magam fogom felidézni 1920. június 4-én történteket. A program második felében pedig fogunk nézni egy olyan filmet, amely Magyarország természeti szépségei közül azt fogja bemutatni, amely talán a mi szívünkhöz legközelebb áll, a Balaton, és ez szerintem mindenki számára egy nagyon nagy élmény lesz. Úgy gondolom, hogy akkor a mai ünnepséget most el is kezdhetjük. Kérem mindenkitől a megfelelő viselkedést a mai napon, és akkor a hímnusszal énekeljük el közösen. Köszönöm.
Juhász Gyula, Trianon. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig gondoljunk rá. Mert nem lehet feledni, nem, soha, amíg magyar lesz és emlékezett, jog és igazság, becsület, remény, hogy volt nekünk egy országunk a földön, melyet magyar előszerzett vitézül, s magyar szív és észtartott meg bizony. Egy ezer évnek vére, könnye és verejtékes munkája adta meg szent húsunkat a drága hagyatékhoz. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy amilyen volt a kedves Pozsony, hol királyokat koronáztak egykor, s a legnagyobb magyar hirdette hívvel, nem volt, de lesz még egyszer Magyarország. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy a milyen volt legszebb koszorúja Európának, a Kárpátok éke, és milyen volt a legszebb kék szalag, az Adriánik gyöngyös párta dísze. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy a milyen volt nagybánya, ahol Ferenci festett mestereknek álma, napfényes műveken föltündökölt, és egész világra árasztott derült. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy Várodon egy Jadi énekelt, és honlapot hirdettek magyarok. És nem lehet feledni, nem, soha, a bölcsőket is sírogat nekünk, magyar bölcsőket, magyar sírokat, dicsőség és gyász örök fészkeit. Mert kifelelni, hogy Verecke útján jött a hazával honfoglaló nép, és kifelelni, hogy Erdély síkon tűnt a dicsőség nem múló egébe az ifjú és szabad Petőfi Sándor. Ő egy maga diadalmas élet, út és igazság csillaga nekünk. Ha őt fogod követni gyászban, ányban, balsorsban és kétségben, ó magyar, a pokol kapuin is győzni fogsz, és a földön föltalálod már a mennyet. S tudnád felelni a szelíd szalontát, hol Arany János ringotta a dajka, mernéd felelni a kincses Kolozsvárt, hol Korvin Mátyás ringotta a bölcső, bírnád felelni Kassaszent halottját, s lehet felelni az aradi ősker 13 magasztos álmodóját, kik mind várnak egy föltámadásra. Trianon gyászos napján, magyarok, testvéreim, ti szerencsétlen, átkos, rossz csillagok alatt virasztva járók, ó, nézzetek egymás szemébe nyíltan, s őszintén, s a nagy, nagy sír fölött ma fogjatok kezet, s esküdjetek, némán, csupán a szívveléseivel, s a jövendő hitével egy nagy esküt, mely az örök életre kötelez, a munkát és a küzdést hirdeti, és elvisz a boldog föltámadásra. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig, mindig gondoljuk rá. Szeretettel köszöntjük a Csíkszeredai Kóskároly iskolából. Tanítőzményünk a Hargita hegység lábainál fekvő festői szépségük Csíki medencében található a Megyeszékelyhely rangú városban, Csíkszeredában. A magyar többségű kisvárost színmagyar falvak veszik körül, számottevő többségben innen kerülnek ki iskoláink diákjai. A vidék erős római katolikus gyökerekkel rendelkezik, néphagyományai túlélték a kommunista diktatúrát, a posztmodern egyedi sajátosságokat kijelő hatását. Az itt élő erős székely identitástudattal rendelkeznek, ez megnyilvánul a jellegzetes székely észjárásban, humorban is. Városunk olyan régi épületekkel rendelkezik, mint a Mikóvár, mely a 17. század elején épült, a városházai és az igazságügyi palota a 19. századból, valamint a 20. század elején épült Márton Áron gimnáziumnak otthont adó épület. A várossal összeolvadó kis falvak közül kiemelkedik Csíksomlyó a Pünkösdi búcsúszarándok helyévé vált egy templomával. A népviselet, a hagyományaink őrzése fontos részét képezi az iskolai életnek is. Tanintézményünkben érettségit lehet szerezni műszaki rajzoló technikus, környezetvédelmi technikus, valamint építészeti és formatervező műszaki rajzoló szakokon. Szakmunkás képzésünk ács asztalos parkettázó, kőműves, valamint vízgáz szerelő szakokon működik. Mi, mint környezetvédő technikusok, laborban gyakorlatozunk, víztisztítást, környezetszennyezést, hangszennyezést mérünk, felméréseket, tanulmányokat készítünk. Tanintézményünk szellemisége sokat köszönhet iskolánk névadójának, akinek alakja példaértékű a mindenkori generáció számára. A francia-osztrák származású Kárkós, aki
Trianon utáni Erdély magyarságának összefogását tűzi ki célul úgy a politikai, mint a kulturális életben. Csíkszereda, kóstervezte épülete, a csíksomjai kardot épület. Az ő alakja előtisztelet, Erdély költője, Kárnyádi Sándor, amelyből az iskola mottoja is származik. Kőből, fából házat, igékből várat. Fogadják sok szeretettel rövid a szállításokat. Kárnyádi Sándor, nyelvésnök. Csíkországban, ahol az erdők zöldebbek talán, mint máshol, ahol ezüstangúr rigók énekelnek a nagy fák, és hol a fenyők olyan mélyen kapaszkodnak a lényegbe, kit érni vihar sem tudja másképpen. Csak kettő van. Van ott a sok nagy hegy között egy szerűen, szépen hajló, mint egy nyereg, kit viselne mesebeli óriásnak. Úgy is hívják, nyelvesnek. Egyik kengyelves a kászon, a másik meg az innenső, így csillogna a csíkkozmás. Nem csak szép, de híresek is. Fönn, a tetőn, a nyeregben, ott zöldelnek a fenyőfák, egész csíkban a legszebb. Ott teresztik legmélyebb gyökereket a lénytörzsek. Nem mozdulnak a viharban, inkább szárnyuk ketté törnek. Évszázados az az erdő, áll azóta rendileg. Szabadságharcosok vére lőttek le a gyökerekben, mert temető ez az erdő, és kopja fa minden szárka. Itt esett el Gásándornak 100 millió katonája. Véres harc volt. A patak is vértelen. Támadt a cár és a császár hatalmas nagy hadsereggel. De a védők nem rettentek. Alig voltak a 200-an, és álltak, mint a fenyők, a harc rettentő vadvilágában. Végül csellel, árulással, délre körülvették őket. Meg nem adta magát székely, mint a szárták, ketté törtek. Elámult az ellenség is, ekkora bátorság lett. Zászlót hagyva temette el a hősöket a hegyhálón. Úgy haltak meg a székelyek, mindegy számuk, olyan bátran, mint az a görög 300 termeti leszorúsága. Úgy, nem tud róluk a nagyvilág, hőstettükről nem beszélnek. Hírük nem őrzi legenda, dicsőítő harc ének. Csak a sírjukon ott fenyő, fönn, a tető, a nyeregben, s azért zöld el az az erdő egész csíkban a legszebben.
ahol élt a madar. A Kárpátok védték, hajott az ivatar. Az idők folyamán ráéheztek mások, széllyel darabolták nagy Magyarországot. Akartuk, mi élők, tehetünk mi róla? Felelős mindezért a vén Európa. Széttépték országunk sok millió szívet, kisebbség nemzetünk öt országban így lett. Ki kérdez ma minket, jó nektek így élni? Kinek van jogában szíveinket védni? Trianon sínlődi hat ország magyarja, köztünk nem sok akar, aki így akarja. Fel is sorolhatom, a szép Kárpátalja lakossága magát ős magyarnak vallja. Ott nyílt meg számunkra a Kárpát-medence, ontotta a magyart az áldott Verecke. De megjött Trianon, és sorsokkal játszva, csodás országunkat darabokra vágta. Ekkor szlovák, végül orosz lett Verecke, ez a magyarságnak mindenkorra lecke. És így van ma Bánát, Baranya és Bácska, 70 év után Lenn Jugoszláviába. Ezért román Erdély, szlovák a felvidék, Nagy Magyarországot eképpen tépték szép. Szlovákiában még azt várják a néptől, várjon meg örökre a múlt emlékétől. Erdélyeknek sem fényesebb a sorsa, őértük ugyanúgy felel Európa. Vasvillával, bottal előtetnék rájuk, hogy a magyarokból legyenek románok. Nem csak minket sújt a trianoni átok, kik bennünk tipornak, azokra is szállott. Számukra sem hoztak mindig boldogságot, míg más üldözöttként éli a világot. Ne legyen a magyar mások keze lába, és ne alattvaló saját hazájába. Beszélhesse nyelvét úgy, ahogy tanulta, hisz ő tekinthet a leggazdagabb módra. Sokaknak nem tetszik, ha mi ezt kimondjuk, de él az igazság, akárhogy titkoljuk. Thank you.
úgy várnék én oda, mert már csak lehet. Csak keresnék el alkalmas helyet, hogy ahová ütök, ott senki ne legyen. Hogy kicsi hazámban semmi kárt ne tegyen. Hogy mire földig ér az ostor sújtása, nem kis legyen az, csak kedvesség utása. És ha újra üthetnék, egy percet sem hagozni. Lesz, kinek a simítása is fájdalmat okoz. Megszakad a szívem, könyvül a szemembe. A hazámhoz szólnak, mi juthat eszembe? Nincs a földön ország, ahol otthon lennék. Egy hely a föld hátam, hová hazamennék. Nincs a földön ország, ahol otthon lennék. Még a föld alatt sem vagyok más, csak rendek. Sanyagva a sorsam, a külmoni magyar, akit befogadni, sehol sem akarnak. Kinek a testvérek oltalmat nem adnak, kik Magyarországról is azok a magam. Most a világban megtagadva élek, kicsi unokámnak könnyebben esélek. Az operenciáktól, az üveghegyektől, de mit mesélték neki a hazáról? Elmondja meg néki, hogy van Magyarország, ott van a mi hazánk, ott van a mennyország. Ne hidd el gyermek, ne vigyél ostoba, hisz minden mesében koraszonos. Magyarok országa, ne hagyd beszélni, ne kelljen örökre hazátalnak lennem. Istenemre mondom, én nagyon boldog lennék, a Magyarországon nem csak vendég lennék. Se hazám, se zászlók, se hűszom nincsen. Édes anyanyelvem az egyetlen kincsem. Boldogan csókolnám a piros fehér zöldet, a magaménak tudnék egy darab magyar földet. Akkor véget tudnám, hazám is van nékem, hogyha elfogadnám testvér nevemet. Magyarok országa, ne hagyd beszélni, ne kelljen örökre hazátoknak lenni. Istenemre mondom, én nagyon boldog lennék, ha nem vendégednék a hozzátok. Istenemre mondom, végre boldog lennék, a Magyarországon nem csak lennék. Akkor végre tudnám, hazám is van nékem, hogyha elfogadnám testvér magamat. Oldalon van, osztrák magyar monarchia tagjaként,
teszi le a fenyvert, maga osztrák-magyar monarchia szétesik, és 1919. januárjában már elkezdődnek ezek a béketárgyalások, amelyeknek a Magyarországról megbízott vezetője gróf Apponyi Albert lesz. A tárgyalások egészen 1919-ben és 1920-ban zajlanak, többféle érdeket próbálnak érvényesíteni a tárgyaló felek. Sajnos, ami a mi szemszögünkből és hát a vesztes országok szemszögéből nagyon rosszul sül el, az, hogy különböző antant érdekek miatt Franciaországnak a szava lesz erőteljesebben a békeszerződés tervezetben, és tulajdonképpen azért, mert a franciák túlságosan erősen akarják érvényesíteni az akaratukat, az amerikaiak is vonulnak a tárgyalásformán, csak megfigyelő jelleggel vesznek részt a béketárgyalásokon 1919 nyarától kezdve. És azt lehet mondani, hogy 1920-ban pedig körbealazódik egy olyan szerződés, amelyet már mindenki tud, hogy egy katasztrófát fog előidézni Magyarország életében feltétlenül. Az összes vesztes állam katasztrófaként fogja megélni. Magyarország talán a legnagyobb veszteségeket fogja elkönyvelni ezen a szerződésen. Azt is tudni kell, hogy ez egy olyan szerződés lesz, amelynek az aláírását például maga Apponyi Albert nem is fogja vállalni, hiszen ha aláírná, az már egyébként egy nagyon idős ember ebben az időszakban, ha aláírná, az egy politikai halált jelentene. Két olyan ember fogja aláírni, akinek később aztán emiatt a politikai pályafutása meg is szűnik. Egész pontosan Benárd Ágoston népjóléti miniszter és Grasse Lázár Alfréd diplomata fogja aláírni 1920. június 4-én ezt a szerződést, amely értelmében például Magyarország területének kétharmadát fogja elveszíteni, lakosság, a színmagyar lakosság egyharmada kerül határokon túlra, szétszivárogik az országnak a közlekedése, a települési hierarchia, az ipar nyersanyagbázisai mind-mind határon túlra kerülnek. Tehát ez egy olyan katasztrófa, amely sokkal erősebb gazdaságban rendelkező országokat is földre sújtana. Magyarországon tulajdonképpen 1920. június 4-én, amikor már tudják, hogy mi is lesz a szerződésben, nemzeti gyásznapot hirdetnek, azon a napon nem dolgoznak a munkahelyeken, templomokban misét mondanak, éppen azért a Magyarország talán még tudja működni, és hát teljes gyászban van az egész ország. A magyar politika 1920 és 1938 között egyfolytában arra fog törekedni, hogy valamilyen módon revízió alá vegyék ezt a békeszerződést, ezt tudjuk nagyon jól, és 1938-1940 között fel is villan a remény, de hát ezt tudni kell, hogy ez egy kiú remény, mert ez belesorolja az országot később a második világháborúban, hiszen 1938 és 40 között sok olyan területet fog visszakapni Magyarország, amely a trianoni békeszerződésben lett elcsatolva, viszont később ennek lesz az ára, hogy Magyarország a Németország oldalán be kell lépni a háborúba. A második világháború után, 1945 után még van egy icipici kis remény arra, hogy a békeszerződés talán felülvizsgálatra szorul, de hát Európa új ura, Josip Visarionovics Sztálin úgy gondolja, hogy erről szó nem lehet, és tulajdonképpen 1947-ben a párizsi békeszerződés során visszaállítják az 1938-as állapotot, ezáltal konzerválják az 1920. június 4-én megkötött békeszerződést. Ezt követően a határon túli magyaroknak azért eléggé nehéz sora van, hiszen láthatjuk, érzékelhetjük, amikor kimegyünk, hogy azért bizonyos területeken, mai napig nem kapják meg a kisebbségben élő magyar testvéreit azt a segítséget, amit kellene kapni az adott
országtól. Azonban 2004, majd Románia csatlakozása után az Európai Unióhoz, amikor megnyílnak a határok, már sokkal egyszerűbben megy a kapcsolattartás a két országban élő magyarság között, tehát tulajdonképpen a testvérekkel folyamatosan tudjuk tartani a kapcsolatot. És én úgy gondolom, hogy az Európai Unió nyitottsága erre nagyszerű lehetőséget teremt. Mi iskolán 2012 óta ápol mély kapcsolatokat a Csíkszeredai Kóskároly szakközépiskolával, és tulajdonképpen 2013 nyara óta itt minden esztendőben megemlékezünk a trianoni békeszerződés. Volt olyan, amikor kerekasztal beszélgetés formájában, volt olyan, amikor műsor formájában, és volt olyan, amikor egy filmvetítés során is megvettünk meg azzal, hogy is költött 1924-én. Úgy gondolom, hogy ezek a határtalanul programok mindenféleképpen lehetőséget teremtenek arra, hogy mi megismerjük egymást még jobban, közelítsünk egymáshoz, megismerjük a gondokat, nehézségeket, megismerjük az örömöket, és hogyha köztetek, fiatalok között milyen szántú barátságok születnek, akkor én úgy gondolom, hogy az elkövetkezendő évek nagyon hasznosan fognak telni mindenki számára, hiszen akkor már a határok sem tartanak egymást, ott állhatnak minket. Köszönöm szépen! A határtalanul program keretében 2012 óta működik az Egri József szakközépiskola és az Csíkszeredai Kóskároly szakközépiskola között ez a program. Erről hallhatnánk bővebben? Hát mi a Csíkszeredai Kóskároly liceumból érkeztünk, és nagy szeretettel fogadtuk április vége fele az Egri József szakközépiskolát, és a határtalan program keretén belül hát az első nap bemutattuk Csíkszereda városát egy ilyen interaktív játék keretén belül, majd ellátogattunk Csíksomjóra, megnéztük a kegytemplomot, a búcsúzarándok helyet, a barátok feledőjét, és elvittük a Kájoni Herbárium gyógynövényes kertbe. Majd a következő napokban ellátogattunk a Szent Annatóhoz, ott megnéztük a közelében lévő mohos tőzeglábat és a solyomkőt. Harmadik napi programunk az a gyilkostó fele vezetett, és onnan a csoport szerette volna még a Parajdi sóbányát is meglátogatni, tehát így elmentünk oda is, és meglátogattuk ezt is. Hát mi nagyon örülünk ennek a kapcsolatnak, és hogy most itt lehetünk újra, és reméljük, hogy ők is jól érezték Erdélyben magukat. Én biztos vagyok benne, hogy diákjaink jól érezték magukat Erdélyben, hiszen a visszajelzések mindezt mutatták. Mi immár hagyományosan júniusban fogadjuk a határtalanul program keretében a Kóskároly szakközépiskola diákjait. Most környezetvédelmi és diákok érkeztek, és igyekeztünk olyan programot összeállítani, amelyben azért a környezetvédelemnek is fontos szerepe lesz. A programban többek között Balatonfüredi és Tihanyi városnézés lesz, egy veszprémi látogatás. Veszprémben a várnak a megtekintése után az állatkertben lesz egy közös programunk, ezt követően pedig a Káli medence természeti szépségeivel ismerkedhetnek meg vendégeink, nevezetesen Mindszentkála, Szentbékkála térségében a Kőtengerrel, a Kékkuti forrással, a Kékkuti üzemmel, mennek a vendégeink a gyógynövénykertbe Zánkán, és egy biogazdálkodást is meg fognak tekinteni majd Szent Antalfán. Én úgy gondolom, hogy ez a program egy rendkívül sokrétű program. Nagyon sok olyan időszakot igyekszünk belerakni a programba, amely arról szól, hogy ismerkedhessenek egymással, a diákok közösen játszhassanak, közös élményeket szerezzenek, és hát természetesen itt van a Balaton. Az záró estén a Balaton partján fog majd a program bonyolódni,
megpróbálunk egy balatoni halászlevet főzni vendégeinknek. Nem tudjuk, hogy mennyire fog nekik ízleni, de nagyon bízunk benne, hogy ez egy élmény lesz számukra is, ez a közös főzés a Balaton parton, hiszen csütörtökig vannak itt a vendégeink, és remélem, hogy nagyon sok élménnyel fognak távozni. Számunkra az már most egy nagyon nagy élmény volt, hogy a mostani műsorban ennyire odaadóan szerepeltek az erdélyi diákok, és tudunk közösen emlékezni a most már 98 esztendeje történt trianoni békediktátumra. További sok sikert kívánunk! Köszönöm szépen! Köszönjük, hogy itt lehetünk!